Jó estét kívánok, üdvözlöm Önöket! A tegnapi egyenes beszédben Rétvári Bence kereszténydemokrata politikussal már megvívtuk azt a szócsatát, hogy vajon az Európai Parlament állásfoglalása az kinek szól, a magyar kormánynak, állítottam én, ő pedig állította, hogy a magyar népnek, a magyar embereknek, hiszen a magyar kormányt a magyar emberek választották. Hát egyébként ez logikus, tehát ez az érvelés, vagy ez a gondolatmenet logikus, tényleg a magyar kormányt magyar emberek választották. Na, ezzel kapcsolatban a KDNP-nek ma is született egy állásfoglalása, amely úgy szól, hogy a szocialisták számoltassák el az európai parlamentjeiket, mert hogy derítsék fel, hogy milyen gazdasági lobby érdekeit szolgálják a magyar választók szempontjai helyett. Pálffy István a vendégem, jó estét kívánok! Jó estét kívánok, köszöntöm az ATV nézőit! Hogy kell elszámoltatni? Találják ki a szocialisták, hiszen éppen azt mondjuk nekik, hogy intézzék el ezt a dolgot. De most már egyszer és mindenkorra meg kéne tudni azt, hogy mi folyik itt. Mi? Hát ezt kérdezem én is, hogy mi folyik itt. Hát, nincs rá józan magyarázat. Ami... Hát erre kíváncsi az Európai Parlament is, hogy mi folyik Magyarországon, azért született nem, ez az állásfoglalás. Nem, az Európai Parlament sajnálatos módon nem kíváncsi arra, hogy mi folyik Magyarországon. Az Európai Parlament baloldali, kommunista, zöld, kőkemény zöld, félbolond és egyéb formációi azzal foglalkoznak, hogy ők mit csinálnak. Őket az érdekli, hogy mi történik az Európai Parlamentben, az érdekli, hogy mi történik magukkal. Ilyen szempontból az állásfoglalás még csak nem is annyira a magyar népnek szól, hanem saját maguknak. Szóval és Barroso elnök is csak saját magával foglalkozik? Most hogy jön ide Barroso elnök? Hát például Barroso elnökre is mondom, hogy hogy jön ide. Ugye volt már, amikor Barroso elnök is szó szerint, tehát hogy felszólalt, de ez az állásfoglalás, ez most szó szerint utal Barroso elnöknek a megjegyzésére, amely ugye arról szólt, hogy be kell, tehát hogy az Európai Unió élesen, vagy mindig is odafigyel arra, hogy a tagországokban hogyan érvényesül a demokrácia, ezt tartsa tiszteletben a magyar kormány, és bizony nem elég csak a jogszabályok szintjén, hanem annak érvényesülnie is kell a hétköznapi életünkben. Amikor ezt mondta Barroso elnök, akkor saját magával foglalkozott? Hát ha Barroso elnök ezt mondta, és nem kétlem, hogy ezt mondta, akkor nagyon jól mondta, ezzel messze meg egyetértünk a jogszabályok. Hát hiszen éppen ma ment el az a levél, hogy egy másik témát nyissunk, ugye akkor most három van nyitva az asztalon. Ma ment el az a levél, amely válaszolt az Európai Bizottságnak, és amely tartalmazta azokat a hajlandóságokat, amelyeket a magyar kormány abban a három kötelezettségszegési eljárásban hajlandó megtenni, amelyeket az Európai Bizottság kifogásolt. Barroso elnök akkor, amikor beszélt, erre utalt, ezekre utalt, és ezekben születtek meg a válaszok. Az Európai Parlament állásfoglalása ettől teljesen eltérés más ügy. Nem csak a három témára utalt, akkor idézem szó szerint, tehát ugye január 18-án mondta azt, hogy a jogi szempontok mellett a magyarországi demokrácia minőségével kapcsolatban is aggályok merültek fel, hogy tartsák tiszteletben a demokrácia és a szabadság elveit, és ne csupán elméletben, hanem gyakorlatban, valamint az ország politikai és társadalmi életében is érvényesítsék azokat. Ennél világosabb üzenet nincs, mint hogy itt nem három paragrafussal, hanem a demokrácia minőségével kapcsolatban is aggályai vannak az Európai Parlamentnek. És mi a demokrácia minősége? Segítsen ki ebben a vitában. Tehát, hogy miről beszélünk? Mit kell értelmeznünk? Minden, ez a 8 pont, ez szerintem a demokrácia minőségét abszolút félmjelzi a tegnap elfogadott határozatban említett 8 pont. Az igazságszolgáltatásnak a megkérdőjelezhetetlen függetlensége, a szólásszabadságának a megkérdőjelezhetetlen függetlensége. Mi történt az igazságszolgáltatásban, hogy a függetlenségét meg kéne kérdőjelezni? Ezt is nem ismeri, tehát felsoroljam, hogy mi minden van a határozatban, vagy állásfoglalásban, úgy is ismeri. Nem, az igazságszolgáltatás... Az állásfoglalásban mi van benne foglalva, szerintem az indiferens. Mi történt a magyar igazságszolgáltatásban? Mi történt 2010-ben vagy 2011-ben, ami az igazságszolgáltatás függetlenségét megkérdője? Mi történt? Több minden történt az igazságszolgáltatásban, például miért kell a mindenkori öregségi nyugdíjhoz kötni a bírák nyugdíjaztatását, méghozzá az alkotmányban. És ők az egyedüliek, akik nem folytathatják ez tovább. Ez nem nyugdíjkérdés. Abszolút. Ez nem nyugdíjkérdés. Jó. Ott van egy igen, itt van egy nem. A nyugdíjkérdésnek nincs az alkotmányban, csak a bírák vannak, és az ő nyugdíjaztatásuk az alkotmányban. De van, hogy ne volna a nyugdíjkérdés az alkotmányban, de ezt a vitát nem, szóval van egy igen, van egy nem. Ezt a vitát
az fogja nem eldönteni, feloldani az, amit a kormány ma válaszolt erre a kérdésre, ami kötelezettségszegési eljárás. De szerintem maradjunk az Európai Parlamentnél, most a negyedik ügyet nyitottuk volna ki, tehát térjünk vissza az elsőre. Göncz Kinga és Tovajdi Csaba. Tehát tudjuk már meg, hogy tényleg mi történik, és mit csinálnak, kinek dolgoznak, miféle munkát végeznek. Hát önök arra céloznak, hogy itt valami gazdasági lobby érdekeit szolgálják. Milyen gazdasági lobby? Nem tudhatjuk. Most már tényleg kíváncsi vagyok rá. Tehát valaki derítse fel, legjobb, hogyha a szocialisták... Hát de nem tudhatjuk, akkor miért írják le? De van valami erre utaló jel, hogy gazdasági lobby érdekeit szolgálják? Azok az összefüggések, amelyek egy ilyen határozott Magyarország gyengítése, a pénzpiacoknak az erre való spekulálása, az ezeknek az összefüggései mutatják, azok a józan embereknek azt diktálják, hogy itt valami olyasmi van, amiről nem tudunk, a háttérben talán zajlik, talán nem, ezért javasoljuk, hogy derítsék ki. De ez az most... biztos, hogy nem a magyar választók, az biztos, hogy nem a magyar emberek, nem az őket megválasztó szocialista vagy baloldali érzelmű magyar emberek érdekei, szempontjai szerint dolgoznak, ha ez munka az Európai Parlamentben. Hát ez most olyan, mintha azt mondanám, hogy ön, kedves István, képviselőként a lányanyák érdekeit szolgálja. Ön kikéri magának, én meg azt mondom, hogy nem tudhatom, de derítsük végre ki. Hát ez most ugyanolyan blöff, hogy gazdasági, de mondhattam volna mást is, csak most ez jutott ez. Hát de ez milyen hülyeség? Akkor mi nincs egy hosszú felsorolás, hogy a KGB, a gazdasági lobby, a parlagfűtenyésztők, vadkender termesztők érdekeit, tehát akkor lehetne egy felsorolás. A dolgot komolyabban kell venni, tehát mehettem volna a Fábi Show-ba is, mert volt oda is meghívásom, de azért ez az egyenes beszéd, itt maradjunk, ezek komoly témák, ez ne vicceljük el. Én nem viccelek. Hogyha arról van szó, hogy a lányanyák érdekeit, igen, történetesen azt is. Mert ugye a lányanyák érdekei úgy jelennek meg, hogy ha olyan helyzetbe kerültek, hogy egyedül nevelnek gyermeket, akkor ezt megkönnyítsük. És valóban a KDNP családpolitikája ezzel szoros összhangban van, tehát én ezt képviselem. Ne értsen félre, ez csak egy példa volt. Igen, példa volt, akkor legyen a vadkender tervezők. Szerettem volna az élét elvenni, azért mondom, hogy ne ezeken menjünk tovább, hanem mondom még egyszer. Az, ami az Európai Parlamentben a két szocialista képviselő által most vezetve vagy vezérelve van, az embereknek az diktálja, és ezért született ez az állásfoglalás, hogy a szocialisták derítsék ki, hogy itt mi van, az diktálja, mintha máshonnan kapnák a fizetést. Derítsék ki. Hát én tudtam, mondom, de ez a akkor nem maradjunk a kedves lányanyáknál, ne ragadjunk le, akkor mondok más, tehát mondom a vadkender termesztőkét, mert azok érdekeit biztos, hogy nem képviseli. Hogyha én bedobnám a köztudatba, hogy szerintem Bálfi István a vadkender termesztők érdekeit képviseli, nem tudhatom, derítsék ki, akkor önt hírbe hoztam, igen alaposan, és nagyon-nagyon aljas szándékkal, hátsó szándékkal, mert ez egy abszolút olyan vád, amit aztán magyarázkodnia kell. Igen, csak ehhez ugye mondjuk minimum az kellene, hogy valami drogliberalizációs javaslatot terjesszek be a ház elé, esetleg egy másik képviselőtársammal, és ott vigyük az ászlót ebben az ügyben. De nem ezt tesszük. Na de például Tabajdi Csaba vagy Göncz Kinga milyen gazdasági csoportok érdekei mellett lobbizott vagy terjesztett be bármit is? Mert akkor már találunk egy szálat, és akkor hát ha most itt élőadásba derítjük ki az összefüggéseket. Nézze, minden, ami történik, és minden, ami ennek a következménye, az nem a magyar emberek malválhatja a vizet, ez van az állásfoglalásban. Ez alapvetően a nemzetközi, multinacionális cégek, vállalatok, pénzügyi körök érdekeit szolgálja. Én nem azt mondom, hogy itt szorosan össze vannak ők kötve, sőt, hát pláne nem is tudhatom, hanem azt mondom, hogy az összefüggések ebbe az irányba mutatnak. Tehát valaki derítse már ki, és hát ők, a szocialisták küldték őket ki, ugye ők tették fel őket a listára. A baloldali emberek, akik egész biztos, hogy nem ilyen szempontok alapján választották őket, szerintem... Miért egészen biztos? Hát nem olyan szempontok alapján, hogy majd az Európai Parlamentben Magyarországot elítélő állásfoglalást fogok támogatni. Nem ítélt el Magyarországot senki? Szóhasználat kérdése, hogy mit ítél el.
ugye ők azt mondják, a kormányt ítéli el, meg a kormánynak a politikáját, és a többi. Szerintem ez abszolút kiterjed arra, hogy Magyarország mozgásterét gyengíti, Magyarország lehetőségeit csorbítja, és Magyarország mozgásterét az európai porondon, különben még a bizottsággal való tárgyalásban is gyengíti. Nyilvánvalóan ez a cél, más nem is lehet, tehát logikusan ez a cél. Logikusan nem az a cél, hogy akár a szocialista képviselők, akár ezt a határozatot megszavazó néppárti képviselők, vagy akár a tartózkodásukkal vélemény kifejező néppárti képviselők, vagy a liberálisok, vagy bárkik, akik megszavazták, azok nem bármiféle gazdasági lobbiért aggódnak, hanem Magyarországért. Tényleg Magyarországért, a magyar emberekért, a magyarországi demokrácia minőségért aggódnak. Ez nem logikus? Sok minden logika elképzelhető, pont azért van ez a játéktér, mert ugye egy titkos szavazás van, és senki nem tudja, hogy az a 200, nem tudom, akárhány, az éppenséggel ki volt. De mondom, nem ez a lényeg, hanem az, hogy akik ilyen állásfoglalást kezdeményeznek, szorgalmaznak, átverik, ráadásul, amikor elfogadják, viháncolnak, tapsikolnak örömükben az Európai Parlamentben, viháncoltak, tapsikoltak. Hát nem tudom, hogy feltétlenül azoknak a választóknak a gondolkodása, a logikája és igaza mentén dolgoznak és mennek előre, akik őket 2009-ben megválasztották az Európai Parlamentben. Szerintem itt nincsen a szoros összefüggés.